Csőrükbe kapják és egészben nyelik le a halakat a Nyíregyházi Állatpark legújabb lakói. A Humboldt pingvinek már a jégkorszak interaktív állatbemutató első látványosságai. Az egyedülálló létesítményt ugyancsak tavasszal nyitják meg a közönség előtt, a különleges madarakat azonban már be tudják mutatni a vendégeknek. A Humboldt pingvinek Dél-Amerikában, Chile és Peru környékén őshonos állatok, éppen ezért tudjuk már őket így bemutatni, hiszen mérsékelt égövet képviselnek ezek a lakók. A látogatók imádják őket, folyamatosan a medence mellett nézik és csodálják a frakkos állatokat, hiszen úgy van kialakítva ez a bemutató rendszer, hogy egy akril üvegen keresztül meg lehet őket csodálni a víz alatt is. Úgy, mint a természetben tengeri halakkal táplálkoznak, nálunk másfél kilogrammnyi a napi adagjuk, heringet és kapelint kapnak, és most már egyre nagyobb bizalmat szavaznak a gondozók felé is. Eleinte karanténban voltak, most azonban már kiengedtük őket a végleges helyükre, és egyre magabiztosabban mozognak a kifutórendszerben. Az elegáns tollazatú madarakból jelenleg 5 fős állomány látható a kifutóban. Az állatok Svédországból és Németországból érkeztek, néhány napon belül azonban újabb társakkal bővül majd a kolónia. Augusztus végére 17 Humboldt pingvin úszkálhat majd Nyíregyházán. A Humboldt pingvinek közepes termetű pingvinfaj, de ugyanúgy, mint az összes pingvinfajra jellemző ez a fekete-fehér mintázat, ami nem véletlen, hiszen kiváló rejtőszint jelent ez a számukra. Ugyanis, hogyha úsznak ezek az állatok, akkor a hátuk ugye fekete felülnézetből, alulról pedig fehér, pontosan ugye a ragadozók számára rejtőszint biztosít. Alapvetően ők is tengerélőnyekkel táplálkoznak, de a fészkelés az minden esetben a szárazföldön történik, mivel ők is az Európai Fajmegőrzési Program keretében jöttek, reméljük, hogy itt is majd fészekkolónia is létesül. A fajmegőrzésre azért van szükség, mert jelenleg a Humboldt pingvinek vadonban élő állománya rohamosan csökken. Magyarországon csak a Nyíregyházi Állatparkban tartanak ilyen különleges madarakat.